Már egy hónapja nem töltöttem fel semmit. Igen, mert lusta vagy befejezni bármit is. Hagyj már békén, 15 különböző projekten dolgozok. Nem bakadjon, 3 videón dolgozol, és azokra is hetente egyszer nézel rá. Elkezdek akkor egy rövidebb videón dolgozni. Mit mondtál, te mocskos geci? Csak csinálj egy videót. Ha ebben az évben nem töltesz fel 2 videót, akkor személyesen adlak át a hatóságoknak. Rendben, de mit csináljak? Az a te bajod. Ó. Kösz. Üdvözlöm a kedves nézőket, én vagyok az Rákos Mákos. Igen, megtaláltam a harmadik dimenzióm. Igen, ez a videó megint egy filler epizód. Már lekéstem erről a vonatról, egy jó éve már, de se baj, csak azt remélem, hogy egy jó clickbait címet ki tudok találni. Hol is kezdjem? Szerintem ott, hogy mindketten szépen leülünk valahova. Rendben. Játszottál már orosz rulettet? Egy egyszerű, de halálos játék. Nem kell más, mint egy 6 lövetű, egy töltény a fegyverbe, és egy vagy több bajtárs. A töltényt belehelyezik a revolverbe, megpörgetik a forgótárat, és becsukják. A játék lényege, hogy a fejedhez teszed a fegyver csövét, felhúzod a kakast, és végül meghúzod a ravaszt. A szerencsétben a fegyver nem volt csőre töltve. De ha véletlenül te voltál az 1 a 6-ban, sajnálom, de meghaltál. A játék eredete nem tiszta. Csupán az, ahogy a neve is sugallja, hogy Oroszországból származik. Egy elmélet szerint az orosz börtönökben találták ki, ahol a börtönőrök kényszerítették a rabokat, hogy ezt a játékot játsszák. Mások szerint pedig az 1877-es, 1878-as orosz-török háború alatt találta ki néhány katona, akik gondolom el akarták ütni az időt, és lehet, hogy elkerülni a szolgálatot. De én úgy gondolom, hogy egy 1840-es Mihály Jurjevics Lermontov által írt könyv említi először. A Korunk hőse című regény 5 különböző történetből áll össze, amiben csak a főhős Grigorij Pecsorin a közös elem. Az utolsó részben, amelynek az a címe, hogy a fatalista, főhősünk egy kozák faluba érkezik, ahol éppen egy gyalogos zászlóalja állomásozik. Grigorij megpihen egy kocsmában, ahol éppen tisztek kártyáznak. A sarokban letelepedő főhősünk hallgatja, ahogy a muszlim hiedelemről és az ember sorsáról beszélnek. Egyszer csak egy idős őrnagy föláll. Ez mind, uraim, nem bizonyít semmit. Miért egyikőtök se látta ezeket a történéseket, amelyekkel megmagyarázzátok a nézeteiteket, ugye? Erre többen is válaszolnak. Persze, egyikünk sem, de megbízható emberektől hallottuk. Ez mind butaság, szólalt föl valaki. Hol vannak ezek a megbízható emberek, akik látták halálunk óráinak listáját? És ha tényleg van egy előre eldöntött sorsunk, akkor miért kaptunk szabad akaratot és okokat? Miért tartanak felelősnek a tetteinkért? Erre egy sötét alak emelkedett föl a kocsma egyik sarkával. Egy szerb származású katona volt, Vulics. Híres volt a szenvedélye miatt. Nagyon szerette a szerencsejátékot. Uraim, mik ezek az üres szavak? Akartak bizonyítékot? Azt javaslom, hogy teszteljétek magatokon, hogy az ember képes önként rendezni az életét, vagy mindannyiunk sorsa előre meghatározott. Ki hajlandó erre? Nem, mondta az egyik. Én se, mondta a másik. Én ajánlok egy fogadást. Szólalt meg Grigorij. Milyen félét? Kérdezte Vulics. Én azt mondom, hogy nincs előre eldöntött sorsa az embernek. Mondja Grigorij Pecsorin, miközben az asztalra rak 20 aranypénzt. Vulics elfogadja az ajánlatot, így elmegy és levesz véletlenszerűen a falról egy pisztolyt. Mindenki átmegy egy másik szobába és körbeállják az asztalnál ülő Vulicsot. Uraim, kérem önöket, hogy ne mozduljanak el a helyükről, mondta, a fegyvercsövét a homlokához szegezve. Mr. Pecsorin tette hozzá. Vegyen egy kártyát és dobja föl. Grigorij ezt megteszi. Ahogy a földre ér a kártya, Vulics meghúzza a ravaszt. A fegyver csütörtököt mondott. Hála Istennek! Könnyebbültek meg sokan. Nem volt megtöltve. Nézzének csak ide, mondta Vulics, aki újra fölhúzta a pisztolyt, és az ajtó fölött elhelyezkedő sapkára célzott. Megint meghúzza a ravaszt, de most elsül a fegyver. A szobát betölti a füst, a sapka közepén átment a golyó, és a falba fúródott. A történet lényege az akarna lenni,
hogy senkinek sincs előre eldöntve az élete. Tehát ki kéne használnunk a lehetőségeinket. Persze ez egy kicsit hazugság, mivel Grigori aztán mondja Vulicsnak, hogy szerinte biztosan meg fog halni ma, és aztán meg is öli 2 kozák Vulicsot. Szóval igen, orosz irodalom. Az orosz rulett egy kimondottan érdekes játék. Lehet úgy tekinteni rá, mint szembeszállás a saját sorsoddal. Megmutatni, hogy a te kezedben van az életed. Te irányítasz. De lehet egy nagyképű veszte is. Azt hitetted el magaddal, hogy jobb vagy a felsőbb hatalomnál. Magasabbnak, vagy végül is egyenlőnek tekinted magad a világ urával. Vagy csak egyszerűen már nem látod az értelmét. De mi történne, ha végtelen idő lenne a rendelkezésedre? Mi történne akkor, ha a halál csak egy távoli gondolat lenne? Mivel töltenéd az időt? Üdvözöllek a menedékben. Egy romos és mocskos helyen ébredünk. A falra egy ismeretlen anyaggal föl van írva. Félsz? Nem túl biztató. Kilépve az ajtón, egy bizarr látvány fogad. Mintha egy börtön lenne. Egy végtelenségig nyúló építménybe vagyunk. Még azt se tudjuk, hogy az égbe vagy a föld belsejében nyújtózik. Sehol se egy ablak. Az egyetlen fény egy szüntelen ünneplésből származik. A kordonon egy sötét alak cigarettázik. Nem szól hozzánk, mi se szólunk hozzá. Az egyetlen dolog, ami maradt, az egy ajtó. Így hát belépünk. Egy zöld asztal fogad, rulett asztalra emlékeztet. A szoba 2 oldalán műszerek, hangfalak, óriási ipari lámpák, kábelek mindenhol, és ismeretlen gépek. Az asztal közepén pedig egy Mossberg 500-as retrograde sörétes puska. A sötétből előjön egy alak. Megint teszünk egy kis kitérőt, most megnézzük, hogy hol játszódik a kis játékocskánk. Egy észt származású játékfejlesztő, már úgy 2020 óta foglalkozik azok készítésével. Első horrorjátéka 2021-ben jelent meg itch.io-n. Egy egyszerű, de érdekes és egyedi játék. Már itt látszik Mike stílusa. Pixeles, PlayStation 1-hez hasonló dobozos grafika. Nekem kimondottan vonzó, persze most arra már eléggé unalmas lett. De akkor nézzük meg a prológust. Ez egy kimondottan unalmas játék. Persze ez az egyik első játéka is Klubnikának. Gyorsan összefoglalom, mivel olyan nagy befolyással nem hat a többi játékra. Kivéve ezzel. Ez a jel több játékban is felbukkan, és úgy tűnik ez az egyetlen összekötő kapocs a játékok között, a stíluson kívül. Más nincs. Nagy pókok. Menjünk inkább tovább. No, itt már aztán van mit szétszedni. Egy szocialista apartmankomplexumba találjuk magunk. Éppen a napi fejadagunkat kapjuk meg. Megyünk és leülünk 2 társunk mellé. What do you see from your room? What do you see? All I see is a wall. You know someone with the roof and rats, right? Really? Yes. So, where are we? I have no idea. Halván ezt, elindulunk a tetőre. Útunk alatt senkivel se találkozunk. Kihalt az épület. De hol van mindenki? És milyen falról beszéltek? Felérvén meglátjuk a falat és még többet is. Gigantikus betonépítmények tornyosulnak előttünk. Minket akarnak bent tartani? Ha igen, miért? Mielőtt több kérdést fel tudnánk tenni, perspektívát váltunk. Most mi nézzünk le magunkra, az emberekre, akik lent ragadtak. Players on the roof. Permission to open fire? What if they touch it? It won't be unfair. They are going to die everywhere.
Csörög a telefon. Rules are simple. Return soon. 25 buildings. 5 shots per turn. 5 consecutive missiles. The opponent the football. First one to disable the opponent's building wins. Maga a játék az csak torpedó. És hadd mondjak egy kis tippet. Ha vakomész bele a játékba, mindig veszíteni fogsz. Csak is egyszer van olyan, hogy az ellenfeled nem talál el semmit. Akkor ez a jelenet játszódik le. The point is, I am connecting you to one of the opponent's tenants. Who is this? Hello, I am from the Occupational Safety and Health Administration. I am terribly sorry. It seems there has been a mix-up. You are not supposed to be here. You will be evacuated. Oh my god, really? Yes. I just need to know which building you were in. It's building. Thanks. Kihasználva egy ártatlan nő félelmét, mivel nagy eséllyel ők ott lent is hallják a robbanásokat, az ósa egy alkalmazottjának tetteted magad, hogy megtudd az ellenfeled egy háztömbjének helyét, de úgyis veszíteni fogsz. Ez nem lehet ennyi. Menjünk vissza. Hoppá! A háztömbök mindig ugyanott vannak. Kihasználva ezt a, gondolom, tudatos játékmechanikát, a végén mégis nyerünk. De nem változik semmi. Ugyanúgy meghalsz. Porból lettél, sporrá leszel. Átadod a helyed a következő játékosoknak. Ez már csak így van. Mit tudtunk meg? Hát azt, hogy az emberi élet itt jelentéktelen, és nem ér semmit. És ezt később is látni fogjuk. Még a játékosok sem számítanak. Lehet ők is abban az apartmanban voltak egy másodperccel ezelőtt. Az élet és a halál, szórakozás, munkás időtöltés tárgya lett. A fölöttünk lévők rezzenés nélküli arccal halálra ítélnek minket. És miért? Azért, hogy a halálok előtt győztesnek nevezzék őket? A végén úgyis mindannyian ugyanúgy végezzük. A földdel rothadunk el. A föld alatt vagyunk. Vagy nem, én már nem tudom. Valahol vagyunk, ez a lényeg.
Beérkezve a saját laborunkba, még felújítás alatt van. Így hát bemegyünk a szép cellánkba. És alszunk egyet. Álmunkban a kékeket látja... elnézést. Akkor nem. Kisétálunk a cellánkból, a masszív gépezet a szoba közepén. A számítógépen le van írva a feladatunk. Húzzuk fel az életformát, olvassuk le a megadott információkat, készítsük el a megfelelő nyugtatót, és miután elaltattuk, szedjük ki belőle az információt. Ezt meg is tesszük. Semmi érdekes, de a hangok. Mi van a ketrecben? A válaszainkra nem kapva a választ, visszamegyünk a cellánkba. Az éjszaka közepén fölébredünk, valami hangot hallunk, mint a hús nyomnának szét. Kilépve... Aztán fölébredünk. Nem vagyunk biztosak, hogy álom volt-e. Jelentéktelen. Még van 2 munkanapunk, és aztán vége ennek. Ma van egy óriási fordulat. Egy lézer segítségével be kell mérnünk az egyed típusát. Mikor kivesszük a műszert, egy floppy disk is kiesik. Belerakjuk a képünkbe, és elolvassuk. You'll find that tomorrow marked with a maker. Give it to your nurture once you're gone. I won't hang around for long. It's either tomorrow or never. See you soon. Nem érdekel. Én vakon bízok a főnökömben. Igen. A mai számolást elrontottam. Szóval íme az, hogy mi történik, amikor rossz vegyszert adsz be. Az igazi izgalmak a harmadik és utolsó napon történnek. Egy heggesztő fegyver. Ez a mai egyed a legagresszívabb, szóval időnként meg kell javítani a ketrecet. A végén megszerezzük az adatokat, és leadjuk őket. Ezzel elmegyünk, és alszunk egy jót. Holnap fölébredünk, és kapunk egy új üzenetet. Tessék! Most te kerültél a ketrecbe. Ez azt jelenti, hogy te is végig embereken kísérleteztél? Nem tudjuk. Egy biztos, te nem éled meg a holnapot. Akkor hallgassunk arra a titokzatos flopira. A jelölt tartály beadva, egy időzített bomba volt benne. Szabadok vagyunk.
Kisétálunk, és látjuk a mérnököt. Ketten csöndben elmenekültek. Kihasználtak, és amikor haszontalan voltál, kivégeztek. Simán meg lehet, hogy a kivégződ nem is tudta, hogy mi van a ketrecben, ugyanúgy, mint te. Mi van, ha ez az egész csak egy összetett büntetési módszer, egy nemes céllal megmagyarázni az altatást. Embereket öltek, és kiszedtek belőlük mindent, még az életenergiájukat is. Ez simán lehet, ebben a világban simán. Nem beszélsz a szabadba menésről. Nem gondolsz a szabadba menésre. A külvilág veszélyeitől óv meg minket ez a hely. Ott kint halál van. Ott kint nincs semmi. Elhittem ezt valamikor. Meddig egy robbanás nem történt. A földszinten. Az emberek, akik oda tömörültek, mind látták. És senki se lepődött meg, amikor eltűntek reggelre mindannyian. Hogy egy fémdobozba tartsd az embereket, hatalmat kell mutatnod. De egy emberről megfeledkeztek. És én láttam. Itt az ideje, hogy kiussak. Nagy X a falon, és egy fúrógép. Szerintem ki tudod találni, hogy itt mi fog történni. Behelyezzük a nehéz fúrót a tartójába, a számítógép életre kell. Minden rendben a szerkezettel. Itt elindítjuk, és nézzük, ahogy lassan a szabadságunk kapuját körberajzolja. Sajnálatos módon eléggé szar ez a fúró. 4-szer is megáll nekünk. A gép javítása alatt annyira unatkoztam, hogy elkezdtem körülnézni a helyiségünkben. Nem sokára találtam egy ajtót, amire egy érthetetlen nyelven fel van írva az, hogy... hogy szivattyúterem. Oké. De végre elérjük a végét. A számítógép újra jelez. Ez csak az első réteg volt. Még van egy második alak, ami már beindítja a riasztót. 5 percünk lesz arra, hogy átfúrjunk. Választások hiányában elkezdjük a programot. Vért izzadva, pontos mozdulatokkal, az utolsó pillanatban kijutunk. Végre, szabad levegőn, a friss szellő simogatja arcunk. Lassan odavánszorgunk egy közeli fához. Rajta van egy papírdarab. Ez a hely nem az, aminek látszik. A maradék olvashatatlan. Ez mit jelent? Vajon csak egy ártatlan Monty Python utalás? Vagy egy valós fenyegetés? Gyorsan körülnézünk. Messziségben megpillantunk valamit. Egy óriási lény szaladt felénk. Felismerhetetlen az alakja. Pókszabásúnak tűnik, de valójában nagyon nem nézzük végig. Próbálnánk eléggé ironikusan visszajutni a menedékbe, ahonnan az előbb szöktünk meg. Futnánk, de már elfáradtunk. Lassan megyünk. Már csak pár lépésre van tőlünk a lény. Hátra nézzünk és... ennyi. Meghaltunk. Egy katasztrófa és az azt követő elhallgattatások egyetlen túlélőjét a saját hite, vagy éppen hitetlensége vezette a halálba. Jobb tudni a legrosszabbat boldogtalanul, vagy talán jobb boldogan élni egy bolond paradicsomában. Megéri fellázadni, meg lehet az egyetlen dolog ellen, ami biztonságban tart, csak azért, mert te úgy gondolod? Végülis nem számított, hogy mit tettél. Meghaltál,
és mindenki más maradt a menedékben. As he really remembers, construction began on the foundation of a great computer. Decades later, the frustrating eternal torment was eliminated by the machine. 3 years 2009, and the Tartarus engine was created. Time passed to prevent workers from exploiting the machine for their personal gain. Multiple protective measures were set in place for technicians to devise a plan and execute it into the night. There is no such thing as absolute security. Épp olyan távol van Hádész alatt, mint amennyire az ég a föld fölött. Így írja le Homérosz Tartaroszt az Iliász című művében. Tartarosz egyben a görög mitológia poklának legmélyebb bugyra, és annak a vezetőjének neve is. A halált követő örökös kínok és szenvedések színhelye, és egyben a fény és a kozmosszal egyidős alaktalan Isten. After multiple layers, 1 second on Earth will translate to years in our simulation, and we can leave whenever we want to, right? Of course. Harper, what's the time? 46. We're cutting it close, but we should have enough time. Steve is going to pull the power at midnight. Once the engine automatically reboots, the inmates will be thrown into stasis. It should give us maximum power output, hopefully. Circuitry floor. Yes, we're the 3 of you are in it. Controller, sir. Employment. Maintenance check. And the device. It's a hard drive. Have literally picked any name other than hard drive. Alright, Harper, go down to the lower level and insert the rectal partition 11. Meanwhile, we'll get everything set up here and keep it short. You don't have much time. Abszurd egy látvány, nem? Gépekhez kötözött emberek. Éveket élnek le másodpercek alatt. A Matrixra emlékeztet. Egy hamis valóságot élnek. De mit látnak? Hogyan büntetik ezeket az embereket? Lényegtelen ez most. Menjünk, rakjuk be ezt a merev lemezt a helyére, és csak érjünk vissza időben. Gigantikus vezetékek, elképzelhetetlen messzeségben nyúló semmiség. Ideje, hogy beszéljek a játékok stílusáról. Pontosabban az építkezés stílusról. Az építészet disztópikus, elnyomó.
Az ember vagy eltörpül a vége láthatatlan nagyságú gépezetek mellett, vagy klausztrofóbikusan össze van nyomva egy cipős doboz méretű szobában. A gépeknek van elég helyük, azok a fontosak. Az emberi munkások csak másodlagosak. Brutalista és strukturalista megastruktúrák. A brutalizmus, bármennyire is viccesek a Reddit mémek, az Egyesült Királyságból indult el, és nem Kelet-Európából. A fő lényege, hogy egyszerű, minimalista épületeket készítsenek, főleg betonból vagy téglából. Monokróm és unalmas. Nincs semmi díszítés, csak a feladatának feleljen meg. A strukturalizmus egy csöpet játékosabb. Úgy gondolják, hogy az emberi élet jelensége önmagában nem értelmezhető. Csak is az építményein, alkotásain keresztül. Forradalmának bélyegeztek, miközben a legnagyobb tanítómesterem a múlt volt. Az úgynevezett forradalmi gondolataim egyenesen az építészet történetéből származnak. A megastruktúrák meg szerintem érthetőek. Egy város teljesen egy óriási épületben vagy kevesebb, relatív nagyméretű ember által készített struktúrában van. Ez kimondottan látható játékokban. Csak is egyszer voltunk a felszínen, az óvóhelyen kívül, és akkor is meddig elnyúlt az építmény. Meg vagyunk, és pont időben. Vagy talán elkéstünk? Nem, oké. Szerencsénk volt. Harper, we are about to calibrate the device in a moment. There isn't much time left. Strap yourself in. I've almost got everything set up. Which preset are you running? The one where you peel potatoes? Splendid. Don't worry, it's just for a moment. I'll pull you out as soon as I get them in already. Alright, see you in a bit. I don't understand. They managed to translate the nature of consciousness into mathematics and recreate it in a digital interface, yet they use it for this. What even is this? Alright, is the image clear? Yes, the image is clear. Good, I'm setting up the cascade preset now. Warping in 30 seconds. Cascading the engine in itself should exponentially increase the 1.2 factor of time dilation. Our consciousness will be stored in thousands of empty void branches until we reach the final layer. There, we will have all the time in the world to craft our perfect presets. How long did it take you to write the code? I did not write it, I found it. Did it work? Shit, it said, right where each form the keyboard. Why, I can't move. I forgot to disable the autumn. It's spelling us out. It's spelling us out layer by layer. What the hell did you... How many layers deep are we? Az ember megpróbált Istent játszani. Sajnos tökéletlen lények vagyunk. Pontosan ezért veszélyes az ember. Ugyanúgy, mint Ikarosz, az emberiség gőggel telt meg, és azt hitte, hogy nagyobb annál, mint ami valójában. Sebezhetetlennek hitték magukat, és pontosan ezért kellett meghalniuk. Már megvannak a témáink, az ember sorsa, és befolyásolhatjuk-e azt.
az emberi élet jelentéktelensége, a felső hatalom hazugságai, az emberek elnyomása és legyilkolása, és a virtuális élet és tudat ötvözése a végtelen idővel. Ezzel a tudattal ugorjunk végre neki a fő attrakciónak. Szia! Mi történt? Meghaltam? Nem, elaludtál. Hogyan? Éppen egy rákos-mákos videót néztél. Ó, és mi? De mi a f***? Aláírva a felmondott nyilatkozatot, és elkezdjük a játékot. Elsőnek mindig egy éles és 2 vaktöltény van. A töltények véletlenszerűen kerülnek a fegyverbe. Fölveszed az asztalról a sörétest. 2 lehetőséget rak eléd a játék. Az ellenfeledre tartod a fegyvert, remélve, hogy elsül a fegyver. Vagy megfordítod a puskát, önszántadból a szádba rakva a csövet. De ezt miért tennéd? Hát azért, mert ha egy vaktölténnyel lövöd le magad, akkor újra te jössz. Ezzel a tudással, vagy csak hihetetlen szerencsével megnyerod az első menetet. Aztán jön a fordulat, ami a feje tetejére állítja a játékot. Kapunk egy kis ajándékot. 2 tárgyat kapunk minden újratöltés előtt. A rendelkezésünkre álló eszközök a következőek. Cigaretta, ez egy életet visszatölt. Sör, fölveszed a puskát, és a csőben lévő töltényt kidobod. Bilincsek, az ellenfeled kimarad 2 körből. Nagyító, megnézheted a csőben lévő töltényt. Kézifűrész, levágsz a puska csövéből, ezzel 2 életet veszel egy találat. Még van több tárgy is, de azok a másik játékmódban vannak, szóval azokról egyáltalán nem beszélek, mert lusta vagyok. Amikor a második környi eszközeinket kapnánk, kihúzunk egy érdekes papírdarabot. Egy felmondó nyilatkozatot, ugyanolyan, mint amit mi is aláírtunk. De a név helyén Isten szerepel. Most 2 helyzet állhat fent. Isten, mint a világ alkotója, halott. Vagy egyszerűen valakinek csak egy óriási egója van. Én az utóbbira tippelnék, és majd el is magyarázom az én értelmezésemet. Félrerakva ezt a kimondottan nem jó papírt, tovább játszunk. Itt-ott néhány lövést elkapunk, de visszajövünk. Egy defibrillátorral. Nem tudom, hogy vagytok vele, de egy defibrillátor nem csinál sokat, amikor egy sörétes fúrdik az agyadba. De szerencsétekre erre is lesz magyarázatom. Sajnos, ha szeretnénk, ha nem, ha direkt volt, ha nem, kifogyunk az életből, és szétlövik az agyunk. Vagy mégse. Szerencsés vagy, hogyha adok neked egy töltést. Kell fel. Az éjszaka még fiatal. Túléljük, már megint, a sörétes puska lövését. Nem értjük igazán, de vissza kell mennünk. Meg kell ezt nyernünk. Elérjük a 3. menetet. Itt már 4 segédeszköz kapunk újratöltésenként. De persze van még egy fordulat. Ha leesünk az utolsó 2 életünkre, akkor le leszünk vágva az újraélesztő berendezésekről. Így élet és halál harca ez a menet. Küzdünk és küzdünk. De a végén mi tekintünk le a puska csövén. Meghaltál. Részdarabok esnek az égből. Nem tudsz elmenekülni a fém undorító szagától. Gigantikus és hegyes rudak jönnek ki a földből. Egy gyönyörűen díszített kapu előtt állunk. Mindenhol köd. Emlékeztet egy helyre, amit a nyugtalan álmaidban láttál. Átlépsz a kapun, de a végtelenségig nyúlik ez is. Mintha nem is hagytad el volna az óvóhelyet. De ez a mennyország? Erről később. Még van egy feladatunk. Végre. A szobát betölti a füst. Vér van az arcunkon, és mindenhol körülöttünk. 2 vörös szempár villan fel a sötétben. És végre megkapjuk a jutalmat.
Autóba szállunk, magunkkal hozva a pénzt és a sörétes puskát. Nyertünk. De mi volt ez az egész? Szerintem minden, amit a játékban láttunk, nem történt meg. Ezt most átfogalmaznám. Minden, amit a játékban láttunk, az egy tartaros gépezetben történik. Ez megmagyarázná a halál hiányát. Persze nem feledkezzen a játék végi halálról, arra is van egy magyarázatom. Az ellenfelünk nem egy valós ember. Ez gondolom nem meglepő. Ő csak egy vírus, vagy egy olyan része a programnak, aminek öntudata lett. Amikor elvágta az újraélesztés lehetőségét, akkor lehet, hogy valamit aktivált a gépben, ami engedélyezte, hogy egy halálos áramcsapás érjen minket. És ezért lehetséges, hogy tényleg meghalunk. Persze az is lehet, hogy ez a túlvilág is egy szimuláció. Kihúzott minket egy befejezetlen vagy üres rétegre. De most tegyük föl, hogy tényleg meghalunk. Miért ilyen agresszív a túlvilág? Ez nem lehet a pokol, de a mennyország se. Nos, milyen hely szerepel még a keresztény vallásban, ami se nem a pokol és se nem a menny? Mit keresel itt a római katolikus egyház? Igen, ha valaki nem protestáns, akkor hisz a purgatórium létezésében. Latinul ignis purgatorius, azaz megtisztító tűz, vagy csak egyszerűen tisztító tűz. Ide kerülnek azok a lelkek, akik vétkeztek földi életük alatt, de nem annyira, hogy az örökös szenvedést érdemeljék. De ez nem a purgatórium, hát hiányzik a tűz. Na, kisfiam, figyelj ide. Mi van akkor, ha nem szó szerint tűzre gondolunk? Mi van, ha csak a bűneinkért kell szenvednünk? Mi van, ha mindenkinek egy sajátos purgatóriuma van? Főhősük számára ez a szenvedés. Kint lenni a szabadban, de minden az óvóhelyre emlékeztet. Az óriási építmények, a végtelenség, az ismeretlen. A végén mindannyian a földbe végezzük, de ez nem azt jelenti, hogy jelentéktelen az életünk. Tartsd mindig eszedben, hogy minden ember azonos állapotban születik, és hogy semmi sem emel fel, csak is az alázat. Semmi sem taszít le, csak is a gőg és a gyűlölet. Köszönöm, hogy végignézted a videóm. A következőben találkozunk, addig is Isten veled!